látszik az órarendben, az órák az közepes mennyiségek, mert se nem sok, se nem kevés. Igazából a legtöbb délután kezdődik, amihez már hozzá vagyok szokva. Őszintén szóval, nekem mennyi órám van egy héten? Hát, vagy 20. Általában ilyen vegyes órendben van, tehát mikor délelőtre, mikor délutánra kell jönni. Az iskola jó, felszereltségben Miskolciága lehetne modernebb. Aztán már mondok én is. Tanárok jó, kedvenc tanárok, az Gergely Viktor meg az osztályfő, Semmi extra. Megoldása, hogy kicsit bonyolultak szoktak lenni. Csak igazából ugye nagyon szükséges dolgok megvannak. Az osztály jó, együttműködő, megértünk, segítjük egymást. Vitát is hamar végezik egymást. Jó arcok, többnyire jó arcok. Vannak kretének is. A lányarányban 0, de ugyan van egy fiú, aki idézőjelben lány. Nem, ahhoz képest elég 80 járunk, ahhoz képest amennyien kezdtünk, az elég sokan kiperegtek. Nem volt más. Miért ezt választottam? Hát igazából nem szeretem magát ezt a szakterületet, ezt az informatikai szakterületet, valamint ugye elég jó iskolán nézett ki, az elmondott alapján pár ismerős is járt, ugye úgyhogy... Hát, azért ezt a sulit választottam, mert hogy itt indult volna az a szakon, amely jöttem volna, de miért nem indult. De a médiatechnológus asszisztens szakra járok, és ebben is van egy fél évig webdesigner. Azt üzenem nektek, azért érdemes ide jönni, mert tiszta buli az egész. Hello, azt üzenem, akik ide jönnek, hogy ez egy nagyon jó hely, adnak ingyen laptopot, nem ingyen 500 forint, de... Minden hónapban 500 forint, tök lazas. Hellóztok, akik ide jönnek, azt üzenem, gyertek ide. Szóval amúgy egy tök jó hely, laza mindenki, tanárok normálisak. Sziasztok, én csak a fiúknak üzennék, gyertek ide, nagyon jók a lányok. Hello! Gyertek el a Computer Schoolba és próbáljátok meg a nyomdokaimmal lépni.